gólja már kezdnek az egyes kanyarnál. Nézzük, hogy mennyire férnek el egymás mellett, szépen konszolidáltan, tisztán veszik be az egyes kanyart, és úgy néz ki, hogy a kettest is megúsztuk, bármiféle ütközés nélkül szépen el tud jönni a mezőny, úgyhogy a neurologikus baja az egész hétvégén, sokszor vágták le ezt a részét a pályának, és a Moto 3-on látható, komoly bukás. De pe 6 a plecat. După cât? De pe 6. După 6.
Please welcome to the podium in third place, Marco Bezzecchi. In second place, Pedro Acosta. And today's winner, Marc Marquez. Mr. Zsolt Gyulai, CEO of Hungaroring Sport ZRT, will hand over the third place medal to, with Aprilia Racing, Marco Bezzecchi. Mr. Gyulai will also hand over the second place medal to Red Bull KTM Factory's own Pedro Acosta. Nice, Pedro! Nice! The first place medal to the Ducati Lenovo team, Marc Marquez!